Szülőként nincs jobb érzés, mint jelen lenni gyermekünk életében. Akkor is, amikor még nagyon közel vagyunk egymáshoz, és akkor is, amikor már egy kicsit távolabb. Együtt bütykölni, vagy megmenteni a szülinapi bulit. Közös hobbit találni, vagy megoldásokat keresni. Hagyni megpihenni, és megnyugodni. Először koncertre vinni, ha kell játszótársának lenni, és ezt mindig büszkén megmutatni. Hív, ha az élet kemény, vagy félelmetes. Ha segíteni kell, vagy ha bajban van. És akkor is, ha csak tévézni akar. Magenta 1-esként tévéz bárhol a mobilodon TVGO-val, korlátlan adatforgalommal. Telekom. Együtt. Veled.